Pisilnem kell, vagy kakilnom kell, mit tudom én. Vagy kimész máskor. Menj vissza. Reggel nem szabad. Jaj, Mariska. Haver! Milyen haver? Nem vagyok haverod? Én zsarú vagyok. Nyugodj meg. Szívok egy cigit. Haver, itt vagyok. Felmásztam. Siess, itt vagyok mögötted. Hallom, börtönbe vagy. Felmászok, hogy bemenjek a szellőzőn. És adok egy vas kifeszítőt. Sietek, már mindjárt jön a rendőr, hallom. Na. Ez az. Itt vagyok. Tessék, vedd ki. Vigyázz már. Tessék, ott van benne, gyerünk, vedd ki. Most kikérett összebúdni. Viszlát. Pisilnem kell, de itt nincsen budi. Pisilnem kell, de itt nincsen budi. Itt rohadok Mariska. Várj! Csönd! Akkor mehetsz, gyere. De óvatosan. Jó. Mi az a kezedben? Semmi. Az csak egy izé a. Akkor gyere. Ez egy izé, amivel... Gyere, itt vagyok mögötted. Egy izé, amivel reszeltem a Gyere. könyvemet. Gyere. Menj. Ott van. Jó vécézést. Jön az cigizek. Na, biztos szarik. Hé, jól van? Minden rendben, uram? Igen. Oké. Én se kezdtem. Hogy semmi. Bemegyek valamit segíteni? Nem? Rendben. Hogyha ön akarja. Aj. Aj. Uram! Megnézem, mi van már ott. Jaj. Tudtam, hogy valami van a kezébe. Gyorsan közést indítok rá. Hú, itt a tábla. Gyerünk. Kiteszem, megkérdezem a felséges kirújt. Hát, ha tud valamit. Na, gyerünk. Éhes vagyok. De még nem ebédelhetek, nincs ebédszünet. Még mindig hallom ezt az idiótát. Nem értem, hogy hol ment. Nem tudok futni, nagyon éhes vagyok. Megnézem a táskába. Van sertésem. Ez isteni volt.
Jó, elég jó lett a csapdája. De remélem nem fog észrevenni. Kiszöktem a börtönből. Most itt vagyok otthon. Jaj, de! Most senki sem állíthat meg. Hé, király! Mondd, mi van? Nincs időm rá, te! Törd el előttem. Rendben. De van egy kérdésem. És mi az? Tudom, erre jöttem, lát valami robot errefele, röhögve és narancssárga ruhában? Nem, na, menj innen, épp alvószünetet tartottam. Oké, viszlát. Aj. Miért nem tud senki semmit? Én rosszat érzek. Ennek van valami terve. Szia! Apuci! Leszoktam a börtönből. Ez az apuci, nagyon ügyes vagy! Istenem! Most otthon vagyok. Nem baj, akkor én megyek megkeresni őt. Egyedül. Úgyhogy senki nem tud semmit. Akkor most nézzük be a táskába. Valaki van itt? Ahó. Hey! Mi ez a trágyaház? Vaj. Van itt valami bácki. Olyan ijesztő. Hé, ez mi? Jaj. Az emeletről hallottam. Hé, gyere vissza a sitre. Gyere vissza. Olvast. Oké, apuci. Csúnya bácsi. Menj. Nem tudom, hol a házam kijárata, 2 éve voltam. Itt van. Kövessen, én találtam. Nem erre. Apuci, ne! Most látod szegény gyereket? Álljon, vagy lövök. Nem fáj, köszönöm a lekvárt. Na, erre van, jöjjön. Vissza a sitre. Menj. Gyerünk. Ezt tudja, hogy ki háza. Ez a nagyapámé volt. Csak ugye meghalt. És most. Örülök, hogy meghalt. Maga korva szemét! Álljon meg. Állj, vagy lövök. Nyugodjon le. Nem tudok futni, várjon már, bazd meg. Megnézhetem a táskámat? Nézd meg, nyugodtan. Lehet, hogy van benne kajácska. Na nézzük. Hol van itt? Mehetünk. Oké. Várjon, azt hiszem eltévedtünk. Hú, nem ma jöjjön. Jöjjön. Szerintem rossz vele megyünk. Miért merre kéne menni? Oké. Látja, milyen luxusháza volt a nagyapámnak. Ja, inkább vezessen oda a sitre. És majd szépen visszazárom. Adis, hát bazd meg, én sem tudom, hol van.